Ahogy közeleg a karácsony, a gyerekek mindig várnak egy jóságos valakit, aki a szeretet ünnepén jelképesen értékeli jóságukat, és együtt lehessenek szeretteikkel, akikkel együtt örvendhetnek a karácsonyfa mellett, ehetnek, ihatnak és jókat derülnének egymás szavain. Volt, ahol egy angyalt vártak, máshol a Jézuskát, míg a világ másik részén egy Mikuláshoz hasonló személyt, akit Santa Clausnak hívtak. Ám vannak olyan karácsonyi lények, akik olyan hátborzongatóak, hogy még a felnőttek is összerezzennének tőlük. Ebben a videóban most őket fogom bemutatni. Tartsatok velem! Bábuska. Ki ne ismerné Holleanyó történetét? A jóságos idős nőt, aki a szorgos, jól viselkedő leánygyermekeket megjutalmazza, a lusta, kabzsi és rossz gyerekeket megbünteti. Olaszországban La Befánának nevezik a karácsonyi változatát, míg Oroszországban és számos keleti Balkán országban Babuskának. Babuska ugyanis januárban fogja magát és seprűjével útra kell, hogy elkísérje a napkeleti bölcseket a kis Jézushoz. Januárban ezért is látogatja a családi házakat, és ha ott gyermeket lát, édességet, süteményt ad neki. Na, ő még annyira nem ijesztő, mi? Hát akkor kapaszkodjatok. Tomten. Az északi skandináv országokban egy jellegzetes folklórfigura volt egy gnómszerű lény, akit Tomtennek neveztek. Őt általában egy segítő törpének vagy gnómnak mutatták be, aki az emberek háztartását segíti rendben tartani, de vannak olyan rossz szokásai, amivel a ház lakóit szereti az őrületbe kergetni. Ilyen például, hogy dolgokat tüntet el, vagy megharap valakit. Mivel a hagyomány úgy tartja, hogy a harapása akár mérgező is lehet, ezért Tomten kedvében kell járni, hogy ne haragudjon meg ránk. Szenteste ugyanis ki kell tenni neki valami kis ajándékot, vagy ételt, hogy ne akarjon minket bántani. Perchta. Német nyelvterületen, különösen a bajoroknál volt szokás várni egy boszorkányt karácsonykor, akit Perchtának hívtak. Ez a karácsonyi rém a jó gyerekeket megszokta ajándékozni, de a rosszaknak szörnyű sorsot szánt. A neveletlen gyerekeket Perchta kibelezi, és a hasukat teletömi kövekkel, szalmával, majd összevarja őket. A zombiló. Egy walesi hagyomány szerint karácsony idején egy csontvászszerű kísértett lény, Mary Lulvid megérkezik minden évben a halandók világába, és kíséretével járja az utcákat. Ennek a lénynek egyetlen célja van, mégpedig az, hogy bejusson a házadba. Egyetlen módon űzheted el, egy műveltségi vetélkedővel, ami általában egy rímbe szedett mondókás szócsata. Ilyen összecsapásra karácsony után szokott sor kerülni, amikor egy bábjátékos egy lókoponyával és fehér lepedővel rendelkező bábfigurával látogatja újévkor a walesi házakat. Krampus. A jóságos Mikulás kísérőjeként ismert Krampus eredetileg az osztrákok karácsonyi szörnye. Neve egy régi német szóból, a Krampenből származik, ami karmot jelent. Ezért fordul elő, hogy német nyelvterületen nem csak Krampusnak, hanem Krampelnennek is hívják. A Krampus a Mikulás kísérőjeként egy gyerekriogató lényként tűnik fel. Általában egy ördögszerű lényként ábrázolják, szarvakkal a fején és patás lábai vannak. A kezében lánc van, amit csörget, ezzel jelzi a rossz gyerekeknek az ő érkezését. Virgáccsal fenyegeti őket általában, ami egy vesszőkből összefogott fenyítőeszköz volt, aki pedig rendetlen, azt alaposan megbüntette vele. Feltételezések szerint egy pogány hiedelemvilágból megmaradt szellemlénynek egy keresztény szokáshoz igazított változata. Hans Trapp. Hans Trapp is egy Krampushoz hasonló lény, azonban őt egy létező szeméről mintázták,
Hans von Trottáról, aki a rajnai palotagrófság választófejedelme volt a 15. században. Mivel életében a német-római császár és a pápa harcának keresztüzébe került, ezért gyakran úgy hivatkoztak rá, mint arra a lovagra, akit kiátkoztak a katolikus egyházból, majd a német-római császár is birodalmi átokban részesítette. Vagyis elvesztette minden értelemben a jogképességét, és a császárság területén bárki szabadon megölhette. Ennek ellenére Trotta lovag 2 évvel túlélte a pápát, de még a német-római császárt is. Halála után viszont az átkozottsága és a császárral, a pápával való viaskodása miatt évszázadokkal későbbre egy folklór szereplővé nőtte ki magát. Hans Trapp, illetve Hans Trott lett a neve. 2 méter magasnak képzelték, ami egyébként a lovag valódi magassága is volt. Rablóbáró, illetve rabló lovakhoz hasonlatos tulajdonságokat adtak neki, és a gyerekeket riogatták vele karácsony környékén. Ugyanolyan nyughatatlan földön túli léleknek írták le, mint az Arthur mondakört feldolgozó irodalmi művekben. A Jungfernsprungi legenda szerint Hans Trapp a halála után egy démonná vált, aki a fiatal lányok szüzességét akarta elvenni. Az alemanni németeknél már a Mikulást kísérő riogató segédként jelent meg, aki csúsos kalapban, fehér szakállal és virgáccsal a kezében érkezett. Ez aztán módosult egy Krampuszos megjelenésű lényre, akiről úgy tudhatta az ember, hogy ő Hans Trapp, hogy általában 2 méter magas volt, vagyis magasabb volt még a Mikulásnál is. Belsnickel. A Belsnickel vagy Belsnickel néven emlegetett karácsonyi lény megint csak sokban hasonlít a Krampusra, főleg, hogy a Rajna palotai régióban vált ismertté német nyelvterületen az ő alakja. Testét állati szőr borítja, koszos és büdös ruhát hord, mellette olyan ördögszarvas maszkot visel, amiből egy hosszú nyelv lóg ki. Éles karmai vannak, amivel meg tudja ijeszteni a gyerekeket, ostorával még meg is bünteti őket. Ugyanúgy Mikulás segítőjeként tartották számon, és a régi germán mítoszok egyik szereplőjéről, Knecht Ruprechtről mintázták. Belsnickel jellemzően a jó gyerekeket édességgel jutalmazza, míg a rosszakat jól megveri. Grilla. Izlandon tevékenykedik az egyik leghátborzongatóbb karácsonyi lény. Grilla egy óriás nő, de időnként trollnak is nevezik. Ha nagyon rossz kedve van, akkor általában gyerekeket eszik. Minden évben karácsonykor lejön a hegyről, ahol lakik, és rossz gyerekekre vadászik. A jóknak hagy hátra valami ajándékot, de a rosszakat, akiket elkap, azokat egy zsákba rakja és magával viszi őket a hegyre, ahol a barlangja van. Ha ez nem elég, az izlandiak ismerik az étkezési szokásának minden részletét. Grilla a gyerekeket élve megfőzi és felfalja őket. Az óriásnőnek 13 fia van, akiket Jólasveinárnak, vagyis karácsonyi csibészeknek neveznek, és kis törpékként ábrázolják őket. Mindegyikük igazi csínytevő, és mindegyiket valamivel le lehet fékezni. Külön napokon érkeznek egyesével, és külön napokon távoznak a karácsonyi időszakban a háztartásokból. Jólakötturin. Az izlandiakról most már tudjátok, hogy nagyon szokatlan karácsonyi lények élnek a folklórjukban, na de Jólakötturin se piskóta. Ő is egy izlandi figura, és ennek a névnek a viselője egy óriási macska. Karácsonykor mászik elő, és azt figyeli, hogy aki karácsonyra új ruhát kapott, hajlandó volt-e azt felvenni. Ha valaki nem öltözik karácsonykor ugyanis új ruhába, Jólakötturin megeszi őket. A hiedelem részben azt szolgálta, hogy a gyapjú feldolgozást az év végére is nyereségessé tegyék Izlandon. Így az ünnepekre a munkások jobban dolgoztak, ugyanis a babonát volt is, aki komolyan vette. Általános néphiedelem volt, hogy az óriás macska akkor is megevett téged, ha nem volt új ruhát karácsonyra. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Ha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor a YouTube csatorna tagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!